Sziasztok, Antal Olivia vagyok, személyiségfejlesztő tréner, és ebben a minőségemben Mindflow tréner is, a Mindflow módszernek a magyarországi első kiképzett trénere, és ebben a minőségemben hívlak meg benneteket a február 1-2-án, azaz jövő hétvégén tartandó kétnapos képzésünkre, amit Tom Mögele, a módszer megalkotója tart. Tom Németországból jön ide, és egy nagyon izgalmas, aktív, inspiráló, energetizáló workshop elé nézünk. Az jövő hétvége, ez az első-második, a szombat-vasárnap 9-től 5-ig, és a Merkur Hotelben, a déli pályaudvar mellett tartjuk. Azért szólok most emiatt, hogy többen kértétek, hogy bajotok volt a 300 eurós alapú fizetéssel, és ezért lehetővé tettük, hogy a helyszínen forintban is lehet fizetni, illetve kártyával is tudtok fizetni, szintén magyar áfás számla ellenében. Úgyhogy ehhez találtok egy linket itt a bióban, ahol egy regisztráción keresztül ezt tudjátok aktiválni. A jegyhez tartozik egésznapos ellátás, bőséges ebéd, és egyáltalán egy nagyon energetizáló, nagyon előremutató, aktív közösség tagjaként tudtok létezni azon a hétvégén, ami tovább segít az utatokon. Várlak, tényleg!